Sziasztok! Bemutatom nektek a Legendary MC-t. Igen, ez lesz a skinom. De most mindegy. Magyar zászlós lenne a köppen, de hát... Először is bemutatom nektek a spawn. Ez ilyen Creative, Skyblock, Survival Games, Kit PV, Sky PvP. De innen hamarabb eljutsz hozzájuk. Én egyszer addig ugrottam kibe, hogy végre bejussak. De sikerült. Szóval nem mindig. Még itt van a funagyú, ahogy láthassátok. Így akkor így lehet egymásra dobolni. Ez pedig a játékos eltüntető. Horrá, nem jön közelebb. De ő még létezik, hogyha csak mi lassuk úgy, hogy nem létezik. Lássátok, megint itt van. Na, szóval van itt Skyblock. Skyblockban van nehéz és könnyű. Én a könnyűre megyek, nem vagyok olyan nagy. Survival szerverek régebben ez volt az S1, ami olyan volt, hogy házasságok még ezek, mert volt az S3, hogy te a vadonban laktad, de lehetett ott is. Én ott laktam. És akkor telerakta a telkeken a fejemet a ládába. A ládába a fejeimet, és úgy, meg hogy néha el is tud rebolni, máraból, és úgy akkor egy olyan óriási helyre teleportálsz, ahol nem bírsz mozdulni, és egyre közelebb jön felé, beléd szórja a villamt, és eltűnik. Csöppet ijesztő, de nem olyan nagy. És van a kreatív 1 és kreatív 2. De a kreatívba mehetsz úgy is, hogy game mode 0-ba vagy, és akkor is a kreatívba vagy. Sky PvP. Itt ugrálhatsz, léttel a legnagyobb és a legelősebb kedvencem. Kit PvP, gondolom tudjátok. Survival Games. Hát azt is gondolom tudjátok. Na. Ennyi lett volna, a nevem Alexandra. Meg akartok keresni, mondjátok az adminak, hogy levideóztam, kapok érte biztos B-t. Létve. Legendary érmét. Köszönöm, hogy nem néztetek. Sziasztok!